Így már jobb. Ó, mi bájos kis mező, olyan édes, olyan színpompás, pusztítsuk el! Hűséges odaadó követőim, most megtesszük az utolsó lépéseket sorsunk lépcsőjén. Emlékezzenek úgy, hogy Arktosz a csodálatos volt, szeretett vezetője nagyszerű vacogó népének, de mindenek előtt szerény volt. Minden zseniális akciómmal közeledik az a dicső nap, amikor az egész világot tökéletesen beborítja majd a gyönyörű, fehér jég és hó, és nem ez a színes zagyvaság. Ébresztő! Ébresztő! Nos, ha már mindenki befejezte a sziesztát, kifelé, és fagyasszátok el ezt a rémes virágokkal borított mezőt. Fújjon a hó! És hallottátok ezt? Vihar? Földrengés? Arktosz! Vigyázz! Vigyázz! Most hova? Bújjunk! Bárhová! Kövessetek! Egy újabb zseniális győzelmet arattam! Ó, milyen tiszta, mi érintetlen, ideális tájkép, ahol a hó és szégyen, gyalázat, vétek, egy fa. Támadj! Támadás! Én ásni fogok, amíg nem leszünk biztonságban Arktosz hóágyúitól. Hogy tudod meg? A szuper érzékszerveinkkel felmérhetjük a távolságot, irányt és... Én úgy érzékelem, neki mentem valaminek. Felszállásra felkészülni, ostoba! Rendben van, oké. Indulás! Gyorsabban, te mamlasz, mozog már! Köszönöm. Innen én átveszem. Oké. Ott van, lejjebb, lejjebb! Igen, uram, ereszkedem! Elkaptam! Na gyere, te kis! Feljebb! Feljebb! Emelkedem, emelkedem! Ez meg mi a csuda? Hát ez olyan fás, vagy mi a... szóval egy fa. Ez biztosan egy fa törzse, butos. Már nézd, ez megmozdult. Ez az! Magasabbra, te fajankó! Megvan, emelkedik! Még feljebb! Már mindjárt kint van! Jaj, jaj, És megcsináltam! Ez a haszontalan vacak kint van! Vissza üvegvárosba! valaki ellopta a fát. Fényes nappal, jaj! Digby! Nem esett bajod? Jaj, azt hiszem, beütöttem a fejemet ebbe az izébe. Azt hiszem, hogy valamilyen fészekben vagyunk. Ha-ha, hát itt meg mi folyik? Na, nem sokkal szebb így.
Azt kérdeztem, nem szebb így, suhu? Mi a gond, már nem is beszélsz régi barátoddal, Arktosszal, Bocsáss meg, jaj, nem mondtam a teljes nevedet. Ó, Gaufi suhu-buhu. Áruld el, mit mond okos kristálygömböd? Bizonyára közel már a vég. Ó, igen közel, hatalmasságod. A kristálygömb mindent megmutat. Ne aggódj, a végkifejlet nincs messze. Végkifejlet? Az jó vagy rossz? Az biztos, hogy jó, ugye? Ó, az nagyon jó, Arktosz. Jelen pillanatban életed egyik fejezete lezárul, és egy másik kezdődik. Ez egy új kezdet hajnala, amely 1000 évig tart. Erre iszom. Ez nagyon különös. Különös? Nem hinném. Ez az 57-es csokoládé különlegesség a pincémből? Nem az ital hűvösséged, hanem a... Eszetlen! Idióta! Tönkretetted a győzelem pillanatát kifelé! Még soha életemben nem láttam ilyen tojást. Beleborzongok. Ó, elúsztak a felhők. Talán felmelegszik az idő. Már most sokkal melegebb van. Hú. Jó, ez nem lep meg. Ez a tojás mindjárt megpirul. Biztosan a nap melegítette fel. Vigyázz! Azt hiszem, kezdődik valami. Jaj. Gyorsan, vissza az alagútba. Jaj, ne! Túl magasan vagyunk. Csapdába esett. Futás, Digby! Jaj. Mi lehet ez? Egy újszülött. De miféle? Nem tudom, de biztosan éhes. Gyere, Zümi! Hello? Hello! Köszöntelek téged, Zöldföldön. Segítség, riadó! Vészjelzés, mindenki a fedélzetre, motort beindítani, munkára, mentőcsónakot azonnal leengedni, ez nem próba. Hagyd abba, a lényeget mond! Nos, én csak röpködtem odafent, bámészkodtam, kerestem magamnak pár falatot, hisz tudod mi a szitu? Aztán hirtelen egy gödör mélyén, ahol előtte egy fenyő volt, szerinted mit láttam? Ki vele? Mit? Egy sárkánytojást. Hogy? Sárkány? Sárkánytojást, hogy pontosak legyünk, félelmetességed, és éppen ennél a fánál óhajtottad felnevelni de hát tudod, hogy mit? Ez nem lehet, csak tűzokádó sárkányt ne itt! Miért én? Miért? Ez miattad van, Gaufi suhu-buhu! Mit képzeltél? Dísznek tartalak itt téged? Miért nem figyelmeztettél, hogy ez lesz? Én mondtam neked fagyosságod. De vajon miért is mondom annak, ki nem hall meg semmit? Süket volnék? Ezt mindenki jól hallja majd. Indítsd azt a kristálygömböt. Látni akarom a tojást. Aj, ez kikelt. Ez életben van. Bárhol lehet és felperzseli a csodás tájat. Még itt is. Itt nem hűvösséged, most máson jár az esze. Most is látod? Hadd nézzem, mi? Ez itt ő? Ez az a fenséges sárkány? Ez a kis mitugrász! Nem tudom, mit eszel, de talán ez ízleni fog. Veszély! Elbújni! Arktosz a nyomunkban van! Arktosz! Jaj, ne! Pattanj!
Mi az az Arktosz? Ezt inkább ne akar tudni. Túl magasan vagyunk, menj lejjebb! De uram, ez egy tűzokádó sárkány. Egy sárkány kölyök, James. Most menj lejjebb, vagy te kerülsz a jégre. Igenis, könyörtelenséget. Mit akar tőlünk? Miért ment olyan mélyre a völgyben?